Hitelfelvétel történik, hogy Magyarország vállal a felelősséget olyan hitelért, amit aztán Ukrajnába küldünk, ezt felejtsék el. De az egész Európai Unió sem léphet erre az ösvényre, tehát mi ezt megfogjuk, vagy legalábbis meg akarjuk akadályozni. Majd meglátjuk, hogy találunk-e hozzá szövetségeseket. De hogy mi nem megyünk ebbe az ösvénybe, vagy nem lépünk ebbe az utcába, amely szerintünk zsákutca, az bizonyos. A közös hitelfelvétel továbbra is egyhangúság szükséges, vagy arra számít, hogy találnak egy jogi kiskaput, amelyen lesz meg a szabályok teljesen egyértelműek, a közös hitelfelvétel csak egyhangulag lehetséges. A probléma az, hogy a jog már nem számít itt. Tehát átléptünk a szovjet típusú fejlődési korszakba, vagy talán ez igazságtalan, a jugoszláv típusú fejlődési korszakban vagyunk, amikor még úgy csinálunk, mintha valami demokrácia lenne, de mögötte már régen nincs szó erről, és mindenki tudja, hogy nem így van. Amikor a orosz vagyon befagyasztásának döntési jogát, amit 6 havonta kellett közösen egyhangulag meghozni, felülírták egy teljesen nyilvánvaló justicmorddal, tehát jogsértéssel, és egy olyan passzus húztak elő az alapszerződésben, amely teljesen inadekvát, nem ide való, nem vonatkozik el. Ezzel ők fölmondták, itt Brüsszelben felmondták a Magyarországgal való lojális együttműködésnek az alapelvét, ami rendkívül súlyos dolog, és súlyos következményei lesznek majd még, és nem mi fogjuk húzni a rövidebbet. Miniszterelnök úr, mit gondol, önnek van személyes politikai felelőssége azért, ami az elmúlt 15 évben az állam gondjaira bízott gyerekekkel történt a Szőlő utcában, és hogyha nem önnek, akkor kinek? Minden dolgot meg kell, minden lépést meg kell tenni annak érdekében, hogy az állam teljesítse a kötelességét. Mindig meg is tettük, meg is fogjuk tenni. Mégis most tartóztattak le több embert is a Szőlő utcában. Bocsánat, azért tartóztatták le őket, mert a kormány teszi a dolgát. Minden egyes visszaélést föl fogunk fedni. Azt nem tudom vállalni, hogy Magyarországon soha senki semmilyen visszaélést nem követel. Amit tudok vállalni az, hogy aki visszaélést követel, azt fülön fogjuk, és azonnal a jog erejével lépünk fel vele szembe. Az állam működik, a kormány működik, és teszi a dolgát, és ez így van rendjén. Patrióták csúcs találkozóján mik lesznek a legfontosabb célkitűzések? Ünnepelni jöttünk. Hogyan készülnek a holnapi EU-t? Valójában ünnepelni jöttünk, mert egy politikai géniusz tér vissza ide a patrióták körébe, akit Andrzej Babisnak hívnak. Én még ilyet sose láttam. Eleve a visszatérés nagyon nehéz a politikában. Egyszer régen még én is csináltam ilyet, de nem tudom azóta képes lennék-e még erre, de Babis úr látszik, hogy hiába van már idősebb korban, mint én, korhatár nélkül képes visszatérni, és egy fantasztikus győzelmet aratott, ami a patrióták győzelme is, hiszen Babis elnök úrral közösen alapítottuk meg az európai patrióták családját, és ez az első győzelem, mióta megalakultunk, még pontosabban az első olyan győzelem, ahol nem csak megnyerte egy patriótákhoz tartozó párt a választást, hanem utána a kormányt is tud alakítani. Úgyhogy ezért jöttünk most össze, hogy megemeljük a kalapunkat Babis elnök úr. A 27-ek asztalánál mennyiben változik meg az erőviszony, úgyhogy most már ketten lesznek patrióta miniszterelnökök? Nem csak egy miniszterelnök erősödtünk, mert egy harcos jött, tehát Babis miniszterelnök úr 2-t ér, úgyhogy megerősödtünk, jó. Nagyon megerősödtünk. What are your main worries going into the summit? Sorry. In English, what are your main worries going into the summit? Worries? Yeah. Brussels is a worrying player of the European politics by itself, yeah? So what's going on here is to circumvent the rights of the member states daily. They would like to put forward programs which destroy the European economy, crazy madness, green theories, pro-migration policy, pro-war policy. So Brussels is a symbol of a political danger for a country like we are from Central Europe. So we have to limit the danger to belong to this community. And on Euroclear? Sorry? On Euroclear? On? Euroclear and the Russian... Euroclear. Euroclear is a Belgian company. They are in danger. If the European Union crazy idea go ahead to confiscate the Russian frozen assets, that would have tremendously bad impacts on Euroclear company. But if I'm informed properly, I have to check the information, but today morning the head of the Commission declared that the frozen asset issue will be not on the table for tomorrow. The difficulty is that there was a regulation previously that to decide about to roll over the frozen asset issue requested unanimous decision every 6 months. But now the leaders, the bureaucrats in here decided that there is no need anymore that kind of procedure and they can do it by majority, which is totally, it's a as we say, justicemord. It's totally and obviously against the written regulation, which is the basis of the European Union. So the loyal cooperation which is necessary
for functioning of European Union is not anymore existing on the side of the Brazilian bureaucrats, and they attacked us. So it's unacceptable. So bad things are going on here. Brussels is a danger. It's not a help. It's not a good thing. Brussels today is a danger. Patriots are here to change it and to make Brussels again a kind of impetus, a new energy, something which is good for the countries who belong to the European Union. First of all, I support the Hungarian interest. Second, I support common sense, the logical way of thinking, and basic principles. And I think the Prime Minister of Belgium is on a good track in all dimensions I have mentioned. A Benes dekrétumok kérdése előkerül, miniszterelnök úr? So there is an illusion which was supported by you anyway, or many of you, in the recent 2 or 3 years. So you created, together with the liberal politicians and Brazilian bureaucrats, that there is a possibility to support a war financially in Ukraine without getting the money out of the pockets of the citizens of the European Union. It was a cheat. You are cheated. I mean, Westerners, you are cheated. In Central Europe, nobody has thought it seriously. We are not stupid. We think that if you would like to finance a war, you have to pay for it. Here, there was an illusion created by the leaders and accepted by you anyway, that it is possible to finance the war and reconstruction in Europe without the money in the pocket of the European citizens, just based on the so-called frozen asset, which is an illusion. You will pay for it. We all will pay. It's a bad strategy, huge mistake, and we all pay for it. What I'm fighting for, to keep the Hungarians out of that madness and crazy strategy, and I would like to defend the interest of the Hungarians. Don't pay, don't contribute to the sum which the Brazilians would like to send to Ukraine. I strongly oppose to send the money of Hungarians to Ukraine. Is any foreigner who would like to? No, I will follow his position. He is not the person who follows somebody. He is a real leader to go on the front line. Sorry? I will just see him soon. Miniszterelnök úr, the conclusion of the summit will fail to find an agreement on the financial agreement? You know, what I know, what I'm sure about, that there will be no decision which would force Hungary to send the money of the Hungarians to Ukraine. What the others will decide about is their job, but not the Hungarians. Sorry. Orbán Viktor miniszterelnök sajtótájékoztatóját láthatták Brüsszelből, ahol a napokban fognak dönteni az befagyasztott orosz vagyon sorsáról is. Most pedig hírekkel folytatjuk. Nemzetbiztonsági kockázatot is felvethet, hogy korábban Ruszin Szendi Romulusz más TB kártyájára végeztetett zsírleszívást hívta fel a figyelmet a Fidesz országgyűlési képviselője. Pócs János elmondta, a volt vezér